Sziasztok, Nagy Szilvi vagyok. Ez a Komplex Podcast következő része. Mosó Attilával, a Vitel szakmai vezetőjével fogunk beszélgetni az öregedésről, és arról, hogy mit tehetünk ellene. Tartsatok velünk! Az öregedéssel kapcsolatban gyakran jönnek hozzám olyan hölgyek, akik félnek attól, hogy eljár felettük az idő, holott még csak körülbelül mondjuk 35-40 évesek. És ugye hitrendszeri oldalról elég sok olyan hiedelmet találhatunk, ami azt a félelmet táplálja, és szeretném, hogy arról beszélgessünk, hogy milyen megoldásokat tudunk találni, természetesen a hitrendszereken túl. És úgy gondolom, hogy manapság, tehát 2023-at írunk most, azért nagyon sok olyan dolog áll rendelkezésünkre, ami talán még mondjuk a nagymamáméknál kevésbé, illetve a gondolkodásmód, az érzelmi intelligencia fejlődése mind hozzájárul ahhoz, hogy valaki ezeket a félelmeket, sokszor ugye irracionális félelmeket elengedje. Mi a véleményed? Az öregedés, mint biológiai folyamat, az élet vele járója, és talán az öregedés, mint félelem, vagy az, hogy félünk attól, hogy megöregszünk, ez talán a külső hatásoktól inkább egyébként tehát ez a külső kényszer, vagy a társadalmi elvárások, vagy a média szennyezés eredménye az, hogy ettől rettegünk. Szerintem ami egy sokkal izgalmasabb kérdés ebben is, és hogy mit tehetünk az öregedés ellen, az inkább abból a szempontból érdemes megközelíteni ezt a problémát, hogy hogyan is öregszünk meg, és egy kicsit itt a leépülés, vagy együtt jár-e feltétlenül az öregedéssel, vagy lehet-e ezt lassítani. Ugye itt érdemes adott esetben akár egy olyan fogalomról beszélni, hogy biológiai életkor, de az biztos, és szerintem ez egy nagyon érdekes kérdés az, hogyha ezt egy tudatosan, egy félelmen keresztül éljük meg, akkor valószínűleg sokkal nagyobb hatással lesz ránk, mint hogyha ezt próbáljuk a helyén kezelni. Eszembe jut erről egy olyan eset, ami velem történt, nagyon fiatal voltam, randiztam egy sráccal. A srác magas volt, kigyúrt, nem túl, hanem egy ilyen nagyon kellemes, kinézetű 20 évesről beszélek, aki viszont olyan módon retteget attól, hogy megöregszik, hogy mindent megtett azért, hogy egészségesen étkezzen, ugye rendesen járjon konditerembe, futott, mindenfélét elkövetett azért, hogy távol tartsa magát ugye ettől a témától, de ami nagyon érdekes volt, hogy gyűlölte az öregeket, tehát meglátott az utcán, akkor sétáltunk egy-egy öreget, és olyan gusztustalannak tartotta, undorral beszélt róluk, és ez csak évtizedekkel később értettem meg, hogy mekkora félelmei lehettek, mert én mindig csodálkoztam, hogy mondom, most miért nem lehet tisztelni egy idős, tehát leélte az életét, átment egy csomó mindenen, most úgy néz ki, hogy tud. Gondoltam én ezt akkor, és évtizedekkel később, amikor a hiedelmekkel elkezdtem foglalkozni, eszembe jutott ez a srác, és az, hogy mennyit szenvedhetett a fejében levő gondolatoktól. Most képzeljük el azt, hogy valaki undorral néz olyanokra, akik akár csak 40 fölött vannak. Tehát ha belegondolok, hogy a félelem mennyire stresszel, ugye? És a stressz mennyire öregít. Ez egy abszolút csapdahelyzet. Én még egyen hátrébb lépnék ennek az egész öregedés témakörnek a problémájába, mert alapvetően, ha megnézzük, történetileg ugye régen eleve nagyon kevesen élték meg ugye az öregkort, aki viszont megélte, azt minden törzsben, minden kultúrában, becsben tartották, mert élettapasztalata van, valamilyen szinten a rendszer része volt, de mindenki hozzáfordult tanácsért. A bölcs. A bölcs, az öreg bölcs, ugye ennek vannak ilyen klasszikus képei, ahogy ősszakállal a bácsi sokszor, vagy a sámán néni, vagy nem tudom milyen. A füves ember, a javasasszony, a főzetekkel. Szóval ezek ugye mind-mind ott vannak, és egyébként ugye ezzel együtt szerintem, hogy főleg a 20. században megjelent az a kép, ami köszönhető valószínűleg nagy részt ugye az egészségügyi ellátás fejlődésének, hogy egyre többen egyre hosszabb kort éltek meg, sőt, ugye abszolút ez ma már a várható élettartam, meg ki hány évet él, ugye ez egy ilyen jólét fokmérő lett, és azzal már kevésbé foglalkozunk, hogy ezt hogy éli meg valaki. Tehát szerintem azt gondolom, hogy az öregedéstől rettegni az egy nagyon tévút, hiszen ez elkerülhetetlenül
jön, tehát nem tudjuk, ugye ez tudomány jelen álláspontja szerint az idő az egyetlen olyan dolog, ami nem annyira relatív, bár ugye már van, aki ezt is vitatja, de alapvetően ugye az életkorunk és az, hogy hány évet élünk, ez azért megvan szabva már egészen a DNS-ünkig, de az, hogy ezt hogyan éljük meg, ez azt gondolom, hogy igenis rajtunk múlik, és ebben a félelem én azt gondolom, de szerintem ezt a te oldalad ezt jobban tudja azt a részét, hogy a félünk ettől, akkor ezt sokkal rosszabbul fogjuk megélni, mint az, hogyha ezt próbáljuk elfogadni a helyzetet. Igen, amikor én elkezdtem foglalkozni a spiritualitás után a tudatossággal, és ugye jöttek ezek az úgynevezett kvantuminformációk, sokan jöttek azzal is, hogy nézd meg a gyomorsejteket, a szívsejteket, a különböző szerveink sejtjeit, amik milyen gyorsan regenerálódnak, illetve a máj, hogy egy év alatt kompletten regenerálja magát, és talán nem tudom mikor, de megdőlt ugye az is, hogy az agysejtek csak leépülnek. Ugye amikor én tanultam, még ez volt a nézőpont, most már kiderült, hogy azért ez nem egészen így van. És ugye azzal jött ez az oldal, hogy oké, most képzeld el, hogy a gyomorsejtek napok alatt képesek regenerálódni, de mi az, ami fenntart például egy gyomorfekét? Mi az, ami fenntartja ugye azt a stressz állapotot, amitől aztán kifogynak azok a hormonok, vagy mondjuk a kollagén, ugye, ami igen, rugalmasan tartja a bőrszöveteket, és hirtelen valaki ugye gyorsan megöregszik, vagy tudjuk, hogy egy stressz hatására azonnal meg tud őszülni valaki egy éjszaka alatt. Ilyen ismerősöm is volt. Tehát, hogyha azt mondjuk, hogy a sejtek maguk regenerálódnak, mi viszont az elménkkel, a stressz faktorjainkkal képesek vagyunk ezt ugye ellenhatásként rombolni, akkor ugye hogyan tudjuk mégis elkerülni azt, hogy idő előtt leépüljünk, és mit jelent, hogy az idő előtt, ez is egy jó fogalom. Tehát amikor te azt mondod, hogy a DNS-ünkben meghatározzuk, vagyis megmondjuk. Igen, de a DNS-ünkben azért a kód, és ezt az egy apró információt, de azért ne felejtsük el, hogy jelen ismereteink szerint azért körülbelül olyan 130-140 évre vagyunk kódolva. Nem tudom jelenleg, hogy ki volt vagy ki a legidősebb rekorder, de azt hiszem, ha jól emlékszem, ilyen 120 körül van, aki életében, vagy akiről tudjuk, vagy ugye volt van, talán Japánban volt egy hölgy, akiről igazából vita van, hogy most ő valójában hány éves, mert hát olyan régen született, hogy nem igazán az anyakönyvi vezetés az nem volt túl precíz abban az időben, de ténylegesen azt gondolom, hogy ebben, ami biológiai értelemben fontos, az az, hogy nyilván vannak folyamatok, amik lassulnak, ahogy az öregedéssel vagy a korral együtt ez egy kicsit másképp működik, de hogyha ezt el tudjuk fogadni, és alapvetően karban tartjuk a testünket, és ugye ebben a lelkünk is nagyon fontos, a testünket és a lelkünket, az elménket, akkor ez lehet egy kellemes folyamat. Mindig szoktunk így kamerán kívül beszélgetni, ugye itt a klasszikus példa a német nyugdíjas, amikor elmegy és a tengerparton sütteti magát, és éli az életét. És bicikli túrákra megy csapatostól. A csapatostól bicikli túrákra megy, és 70 évesen megmássza az aktuális hegyet, és ehhez képest ugye ezzel egy éles kontraszta, és ténylegesen a klisékre építkezve a magyar nyugdíjas a faluba, akinek mindenki a szem előtt van, hogy éppen hogy csak ki tud botorkálni. Nylon otthonkában. Megsüti a rántott húst ugyanabban az olajban. Igen. Az elmúlt 2 hónapban sütötte. És ezek persze kliséképek, és nem igaz mindenkire, szóval ez azért félreértés ne legyen, mert ahogy van nyilván szerencsétlenebb sorsú német nyugdíjas, meg van jobb életet élő magyar nyugdíjas is, de alapvetően az, hogy hogyan éljük az életünket, ez egy jó ábrázolás talán, és talán erre egy nagyon jó példa az, hogy ki milyen életpályát szeretne magának, és ez már inkább a te asztalod, mint az enyém. És hogy mit tesz érte. És utána ebből mit valósít meg? Azt nem tudom, láttad-e, illetve a kedves nézők látták el, hogy egy 103 éves hölgy egy ejtőernyős ugrással úgy néz ki, hogy bekerül a Guinness rekordokba. Mostanában ugrott egyet, tegnap volt adásban. 2 pedig van egy úgynevezett blue zone, vagy kék zóna, illetve 5 ilyen van a világon. Ezt nemrég láttam szintén. 5 olyan város, egyébként Japán az egyik helyszín, ahol több fő 100 éven fölül él. Megnézték ezeket az idős embereket, illetve az egész környezetet, és azt találták, hogy maguk készítik az ételüket, hogy a természet közeli életet élnek, nem rohannak sehova, kizárták a médiát az életükből, és nagyon vidáman telnek a napig, de az nem csak, hogy vidáman, hanem aktívan is élnek. Volt régen egy kísérlet,
És az volt a kísérlet lényege, hogy egy csoport embert betettek egy olyan közegbe, ami visszavitte őket az időben, a 80-as évekbe, és kaptak 80-as évek ruházatát, ételeket, a berendezések a 80-as éveket idézték fel, zene és filmek, könyvek mind-mind azt segítették, hogy ők úgy érezzék, hogy gyakorlatilag ott vannak, és mérhetően visszafiatalodott a sejtrendszerük. Ez volt a kísérlet lényege, hogy azt állapították meg, hogy az a közeg olyan hatással volt erre a csoportra, hogy egész egyszerűen visszafiatalodtak. Az, hogy én elhatározom, hogy fejben mire vagyok képes, ez meghatározza azt is, hogy fizikálisan hogy érzem magam, mennyire tudok aktív lenni. Persze vannak élethelyzetek és vannak betegségek, amik ezen rontanak, de azért a nagy átlagban nagyon sokan sokkal rosszabbnak írják le a helyzetüket, mint ami. Ennek egy nagy része az inkább spirituális értelemben működik, hogy bevonzák azt a részét, hogy ha ők már úgyis én már elmúltam 70, nekem én megettem ugye a magyar szólásokból, ugye megettem a kenyerem javát, meg a hasonló abszolút predestináló szólások, ez holott ez nem igaz. Tehát, hogy ha valaki azt gondolja, hogy ez így rendjén van, akkor ott fejben is kell vele foglalkozni. Ez nálunk sokkal élesebben jelentkezik problémaként, reméljük, hogy már a feltörekvő vagy a lassan nyugdíjba vonuló generáció ezt már nagyon másképp fogja megélni, és ők már más mintákat hordoznak, de alapvetően ezzel kell foglalkozni, hogy egészségesen hogy lehet öregedni. Persze magával az öregedéssel nem lehet mit kezdeni, hiszen az óra telik, éljük az életünket, de az, hogy ezt hogyan is éljük meg, ez igenis egy nagyon-nagyon számító eleme az életmódunknak és a környezetünknek. Plusz a másik része az is, hogy a biológiai életkor, illetve a várható élettartamot, ha már megemlítettük, akkor most már egyébként a táplálkozás tudományban is ugye van egy ilyen jellegű új mérőszám, hogy az egészségben töltött évek száma. Tehát már nem azt mérik, hogy hány évet él valaki, hiszen az orvostudománynak köszönhetően ezért abszolút életben lehet tartani olyat is, akinek egyébként mondjuk azt, hogy már enélkül nem maradna életben, de hogy mennyi az az idő, amit ő teljes értékű életben tud tölteni, tehát hogy önállóan gondoskodik magáról, táplálkozik, nem beteg, nincs krónikus betegsége. Ezek a számok azért már sokkal jobban árulkodnak arról, hogy egy-egy országban milyen állapotban van, főleg az idősödő generáció. Ugye fiatalkorban ez még kevésbé számít, és talán nagyon sokszor ugye van a férfiaknál tipikusan jobban jelentkezik a kapuzárási pánik, mint korszak, amikor is rájönnek arra, hogy bizony ők is öregszenek. Ugye a nőknél ennek van biológiai oka is, a férfiaknál ez talán kevésbé domináns. Ott is van egyébként nagyon érdekes, hogy vannak kutatások, amik bizonyították, hogy ugye az andropauza, mint olyan létező dolog, de ettől függetlenül sokkal kevésbé domináns, mint a nőknél. De igenis, ezek és ezen viccelődünk, meg nevetni szoktunk, de holott ez is megint csak egy ilyen társadalmi elvárás. Mit jelent ez a szó? Aki nem hallotta még soha. Az andropauza, ugye az a menopauza férfi változata, ugye ezt férfiak esetében használjuk, igazából ugyanazt a folyamatot írja le, csak férfiakra. Nyilván itt a hormonális része az sokkal kevésbé domináns, mint a nőknél, és itt jellemzően inkább ilyen élethelyzetek. Tehát ugye megint csak a klisékhez visszanyúlva, ugye az andropauzás férfi, ez a klasszikusan az, aki megjelenik a kabrióval, 56 évesen, egy 18 éves lánnyal az anyósülésen, és úgy csinál, mint aki egyébként 23 éves lenne, holott nem annyi, de ez egy élethelyzet nyilván. Tehát, hogy ennek egy nagy része a férfiak esetében az inkább ilyen, még én bebizonyítom, hogy én még képes vagyok valamire, pedig nem kéne. Nem kéne, mert ugye az a baj, hogy sokszor olyan dolgokhoz fordulnak ilyenkor az emberek, akár drogok, cigi, alkohol, amit ugye azt gondolja, hogy majd ezzel feldolgozza, és akkor még nem beszéltünk ugye azokról a szerekről, amit ugye a szexualitás érdekében használ, és ezzel pont nyírja ki a szervezetét. Abszolút. Tehát abszolút. pont ellene dolgozik ugye az elméje a testének. Igen, és sőt ráerősít arra a folyamatra, ami töretteg. Igen. Ha azt nézzük, ugye, hogy az izmok, hogy emlékeznek arra, hogyha például korábban sportoltunk, abba hagyjuk egy időre, és sokkal gyorsabban visszarázódunk, ugye a flexibilitásba, tehát a rugalmasítás. Ha csak a Kalanetics-re gondolok, a hölgy csípőficamos volt, ugye, és amikor elkezdte ezt a tornát, amivel aztán népszerű lett, én is csinálom, nagyon jó tartásjavító, és
nem csak a csípőficamosoknak, hanem azoknak, akik el vannak gémberedve ülnek, hogy egy hatalmas segítség. És hogyha emlékeznek az izmaink, emlékeznek a sejtjeink, akkor tényleg az agyunkat kell rendbe rakni sok esetben, és a táplálkozásunkat. És még azt szeretném megkérdezni, hogy az egyik készüléketek méri azt az időszakot, ugye, hogy ugye most milyen állapotban van az agyunk, a szervezetünk általában is, és ad egy biológiai életkort. És eddig örvendezve látom, 10 évet letagadhatok. És ugye amikor a helyemen vagyok, jó ételek, megfelelő mozgás, vagy oké, lehetne még, van benne potenciál, de alakul, érzelmileg kiegyensúlyozottabban, mentálisan fókuszálva, tehát sokkal klasszabbul érzem a testemben magam én is, akkor ugye, hogyha azt belegondolunk, hogy ez az életkor, amit kimutat ez a készülék, mondjuk tükrözi azt, ahogy én érzem magam, dacára a számoknak. Ugye akkor ezzel a mentalitással, a számmal, a vizsgálati eredményekkel mind azt mutatja, hogy egy jó érzés hormonokat gyárt le, igaz? Ami ugye az olyan, mint hogyha virágot a megfelelő módon locsolod, és virágzik, tehát szárnyalást adhat, és hiába dacára annak, hogy valaki mondjuk 50-es, mint én, akkor tehát nem kell benne lennem ebbe a úristen szegény, már 50. Maga a módszer az ugye egy idegrendszeri funkciót az EKG-nak a változóival nézzük meg, hogy ugye maga az idegrendszeri szabályozás alapján ugye ki hány éves, ugye ezt azért teszem ilyen apostrófosan, mert az alapvetően ez egy kvázi matematikai becslés, hiszen hogy ugye megnézi maga a készülék a változókat, és a változók alapján megbecsüli a biológiai életkort. De egyrésztről, amikor ugye valaki fiatalabb, akkor ez egy pozitív megerősítésként működik, és ez egy jó dolog. Illetőleg elvileg, amikor valaki több a biológiai életkora ténylegesnél, akkor ez én elrettentően, hogy akkor itt az ideje változtatni. De ténylegesen az egy nagyon fontos eleme ennek, és ez abból a szempontból, hogyha elvonatkoztatunk a szó szerinti értelmezésétől ennek a módszernek, de ténylegesen van benne egy ilyen spirituális, hogy hány évesnek érzem magam, vagy a szervezet hány évesnek érzi magát, és azt szerint viselkedik, tehát abszolút lehet egy ilyen párhuzamot is vonni ebben, és ami ebben nagyon jól látszik, az pont, amit te is mondtál, hogyha valaki jól táplálkozik, megfelelően mozog, eleget sportol, szán magára időt, és ebben benne van az is, ami a mentális foglalkozás, tehát foglalkozom az érzelmeimmel, foglalkozom a problémáimmal, foglalkozom a kihívásaimmal az életben, és teszek azért, hogy ezeken, ami probléma, azon változtassak, ami jó, azt megerősítsem. Ezzel azért nagy rétegben lehet befolyásolni a biológiai működést is. Tehát, hogy azért az öregedésnél én azt gondolom, hogy egy nagyon nagy része az inkább fejben dől el, mint persze az, hogy mit teszünk, hogy eszünk, mennyire figyelünk arra, ez nagyon fontos eleme ennek, de azt gondolom, hogy itt azért domináns az, hogy hogyan érezzük magunkat, hogyan viselkedünk, teszünk-e azért, hogy a mentális konfliktusok megoldásra kerüljenek. Én még abban is nagyon hiszek egyébként, hogy ilyen generációs kudarcokat nem cipelek tovább, tehát hogy azért, mert egyébként a szüleim vagy a nagyszüleim úgy csináltak, mintha egyébként az, hogy ők elmentek nyugdíjba, itt vége lenne az életnek, holott azért ez nem igaz. Igen. Főleg a mai nyugdíjrendszerben, ahol még nálunk is azt gondolom, hogy viszonylag korán el lehet menni nyugdíjba, az egy más kérdés, hogy ki mit kezd azzal az idővel, meg az forrásokkal, mondjuk így, de hogy ott nem áll meg az élet. Ha valaki szeret, nagyon sokan egyébként munkába is maradnak, kellenek is ezek egyébként szellemileg, tehát hogyha valaki nem találja meg a helyét, és ez például nagyon érdekes, és ez megint csak egy mentális konfliktus, hogy amikor valaki elmegy nyugdíjba, akkor ott marad egy napi 8 órás vagy több órás űr az életében, és nagyon sokan úgy viselkednek, mint egy rossz kisgyerek, aki így, úristen, most mit csináljak ennyi szabadidővel? Igen, én ezt tapasztaltam a nagyszüleimnél, és tényleg borzasztó volt végignézni, hogy de jó, majd ha nyugdíjas leszek, lesz időm, nyugdíj, pak, és teljesen beültek a fotelba, nem pont így, de illusztrációnak ezt lehetne mondani, és kész elvágták. Viszont, ugye ebben is szerintem nagyon fontos a megelőzés,
mert két dolog jutott eszembe, amikor Ausztráliában éltünk, egy 10 évet, akkor láttam, hogy itt is van időseknek szabad egyetem, de sokkal nagyobb divatja volt az, hogy mondjuk nyugdíjas vagy idősebb, mindegy, hogy nevezzük a titulust, hogy fogják és 50, 60, 70 évesen beülnek az iskolapadba, és Magyarországon nem annyira helyeznek hangsúlyt az iskolában megelőzésre, de hát ugye azt mondják, hogy még fiatalok a gyerekek, minek tanítsák meg a megelőzésre, de volt egy olyan kedvenc, egy ilyen bevásárlóközpontos hirdetésem, ez a Buy Now or Cry Later, hogy vásárolj most, vagy sírják később, de ez ugyanígy az idősödésre, a folyamatra pontosan, hogy passzol, mert ha ma nem tudom, hogy mit kezdjek az életemmel, nyugdíjasként se fogom tudni, de ez a nyugdíjas címkét, ezt szedjük le. Tehát mindegy, hogy hány éves, évtizedes vagyok, milyen korszakban vagyok. Hanyadik X-bet laposom, igen, ez egyszerűen determinálja, hogy mondtad, hogy mi lesz a következő dolog. És azt láttam a hölgyeknél, ugye bejátszik az irigység, a féltékenység. Mondjuk nyilván, akinek lelép a férje egy fele idős hölgyel, nem azt mondja, jaj, de jó, támogatom a kapuzárási pánikodat, baby. Tehát jönnek azok a pusztító érzések, abszolút, ami szó szerint pusztít, tehát a gyűlölködés, a féltékenység, az irigység, mind azokat a stressz hormonokat. És ez tovább rohant, és egyébként ez egy nagyon jó volt, és tetszik ez a Buy Now or Cry Later, hogy azért mindenképpen igaz a korral együtt, hogy ugye a regenerációs folyamatok, vagy ugye az, amivel vissza lehet hozni egy korábbi állapotot, ez a kronológiai életkor szerint, ahogy megyünk előre, ugye ez egyre lassabb lesz, és egyre több időt vesz igénybe. Tehát egy pont ez a filozófia, hogy Buy Now or Cry Later, ez a hatványozottan megjelenik az idősebb korosztálynál, hogy ott nem tudom megengedni azt a részét, hogy mondjuk egy 20 éves megengedheti magának azt a részét, hogy hát egy kicsit önpusztító életet él. Nyilván ez a korszak, ez valahol erről is szól, hiszen tapasztalok, felfedezem a világot, feszegetem a határaimat, a világ határait, stb. És később azért már inkább annak a dolognak kellene, hogy ismerem a korlátaimat, lehet ezeket feszegetni, és ezzel nincs baj alapvetően. Én azt gondolom, hogy ez mindig jó, hogyha valaki kilép a komfortzónából, és a saját határait feszegeti, vagy meglép olyat, amit nem mert korábban, vagy fél tőle, tehát ez mentálisan mindenképpen azt gondolom, hogy egy nagyon megerősítő dolog lehet, de hogy igenis azok a részek, hogy szánok arra időt, vagy azt mondom, hogy itt vagyok idősként, és van időm, akkor szánok abból a plusz időből, akkor magamra helyezem el, és akkor tényleg akár ilyen iskola, továbbképzés, utazások, klubok, szervezem azt a részét. Ugye sajnos Magyarországon azért én azt látom, hogy nagyon kevés olyan akár ilyen klub, vagy valamiféle olyan összejövetel van az idősebb generációnak, ahova oda lehet menni, ott van egy közösség, amiből lehet szervezkedni. Vannak kezdeményezések, és ez mindenképpen jó. Igen, ilyen Rotary klub kéne, vagy nem tudom mennyi van, vagy valami hasonló. Én azt látom, hogy Angliában, meg én ugye Új-Zélandon éltem, ugye ott is ezek működnek. Tehát ott minden ilyen kisebb városban vannak ilyen klubok, akiknek rendszeresen szerveznek csoportos kirándulást, ide mennek, ebédelnek, sétálótúrák vannak helyben, megszervezik maguknak azt, hogy elmenjenek egy kicsit messzebb, és egyébként vannak összejövetelek, kézműveskednek, szóval tehát, hogy vannak foglalkozások, és ezt ők maguknak csinálják, tehát hogy ezért ez... Van benne szándékuk, és kezdve Dubajban is van egy hely, ahova hát szoktunk menni vacsorázni, és társasjátékokat játszanak az emberek. Egyszerűen nem lehet ugye alkoholt inni, abszolút egy hatalmas nagy helyszínt kell elképzelni, egy étterem és kávézó jellegű, és mindenki társasjátékozik. Én még ilyet nem láttam. Tehát nálam idősebbek beülnek, esténként dugig van a hely, és társasjátékoznak. Vagy focit néznek, vagy mind a kettő, és Ausztráliában is az RSL klubok, meg ezek a Rotary klub jellegűek, bowlingozás, tényleg, amit mondasz, és én is így emlékszem, hogy így bátorítottam annó a rokonságomat, és de hát hol menjek, minek menjek el, kivel menjek el, és igen. Ez olyan rossz, ez az elidegenedés, és még itt ezt hadd mondjam, hogy ugye igen, a határok meghúzása, tanítok egy olyan tanfolyamot, ami arról szól, hogy a belső körünket felismerjük, tehát hogy kivel vagyunk bizalmi körben, és
és a következő szintje ennek a bizalmi körnek. És hogy az elménk hol van, tehát hol van a gyermeki elme, a felnőtt elme és a bölcs elme. És ugye azért, mert valaki idősebb, vagy megy ugye az élete, nem biztos, hogy a gyermeki elméből túl tud lépni. És pont ezt célozza meg ez a képzés, meg a konzultációkban is váltam már ilyet, hogy pontosan ki tudjunk jönni abból a 2,5 éves dackorszakos időből, ahol megragadt valaki, akár is 60 évesen is, vagy 70, ezt lejátsza az agya, és újra visszakeveredik ebbe de nekem ez jár, nem veszem észre, hogy hány éves vagyok, milyen lehetőségeim, korlátaim vannak, hanem valahol az időben ugye leragadtam, és ugyanúgy a hölgyek és az urak észrevehetnék tulajdonképpen, és rendelkezésükre áll minden információ, hogy a saját életkoruknak, a saját korszakuknak megfelelően kiteljesedjenek, és akkor nem kell úgy kinézni, vagy úgy viselkedni, mint egy 20 éves, hanem egy példamutató életmegjelenés, életstílus az, amit képviselhetnek. És tényleg az, hogy élnek. Igen. Tehát, hogy nagybetűkkel élnek. Tehát, hogy ez nagyon sokszor nem csak az anyagiak függvénye, mert ez nem feltétlenül azt jelenti, hogy állandóan repülős utakra kell menni Magyarországról Miamiba. De 9000 forint Rómába most éppen most néztem 3 héttel későbbre. Igen. De egyébként vannak. Tehát, hogy ma már kinyílt annyira a világ, hogy akár repülővel, de lehet ez helyben is. Tehát lehet egy olyan, hogy csak itt vagyunk, mondjuk, hogy most jelenleg itt vagyunk Budapesten, itt forgatunk, de hogy itt a környéken is vannak abszolút olyan lehetőségek, hogy egyet kirándulni föl, nem kell feltétlenül hegyet mászni, de az, hogy megszervezni azt a részét, hogy itt vagyunk, ugye most 23. októberét írunk, egyébként meglepően nyárias időben, hogy kihasználjuk azt a részét, hogy ki lehet menni a szabadba, jó idő van, együtt vagyunk, társaság van, és ezzel egyébként teszünk a saját lelki egészségünkért. Tehát összességében én azt mondanám, hogy amit találtam magamnál is, ugye oké, a mozgás, nem mondom, hogy ilyen minden nap pöpecen, de mindenképpen fontos. 2, az étkezés, ugye a fizimiskánknak és az igényeknek megfelelő, nem amit az agyunk mond, és nem az érzelmi pótcselekvés. A minőségi étkezés az nem a mennyiségről szól. Tehát pont az a lényege, hogyha minőségi tápanyagokat juttatok be a szervezetbe, abból nem kell olyan mennyiséget megenni. És igen, tudom, hogy drágább, tudom, hogy erre áldozni kell, de pont az étkezésünk az, ami megadja a testünknek azt a részét, amivel élünk. Alapesetben egy kiegyensúlyozott egészséges táplálkozással bír az, hogy esetenként egyszer-egyszer kileng, ez nem feltétlenül jelent akkora problémát. Tehát, hogy ez ha inkább az a kérdés, hogy mik a választások. Tehát, hogy este, amikor minden este leülsz, és akkor akkor ma este egy kis chips, holnap este egy kis ropi, aztán egy kis keks, egy kis bor, egy kis sör. Tehát, hogy igen, tehát amikor ez minden este történik, az már nem jó, és az már nem a beleférős kategória, de az, ha ez esetenként van, azzal igazából semmi baj nincs. Ami nagyon fontos nekem, mert az én nagyszüleim hegyekbe szedtek olyan gyógyszereket, amiket nem kellett volna beszedniük. Tehát boldogan élhettek volna azzal a tudással, ami nekem ma van, még a mai napig. Jó, 20 évet extrába biztos. Tehát azt látom, hogy ugye általad is láttam, nagyon sok mindent meg tudunk oldani gyógynövényekkel, egészséges táplálkozással, egészséges elmével és érzelmekkel, ugye ezt a saját oldalamról, illetve az elmúlt 15 év tapasztalataiból, tanulásaiból tudom, és hogy az, amikor az emberek gyógyszerfüggőek, mert azt gondolják, hogy bekap azt még pluszba, ami nyugtató a májára, az emésztésére, amit a reklámok tolnak. Igaz, hogy mind helyettesíthető. Nem jól mondom, mert én nem vagyok orvos, tehát nem mondhatom ezt, hogy minden helyettesíthető, de rengeteg mindent meg lehet oldani. Sok mindent meg lehet oldani természetes úton, és pont az a része, ami egyébként klasszikusan nagyon sok embert érint, a nyugati társadalmakban, és nem csak Magyarországon, bár ebben sajnos sok mindenben listavezetőek vagyunk, az pont, hogy a cukorbetegség, a magas vérnyomás betegség, az jó életmóddal, jó táplálkozással, a megfelelő pótlásokkal abszolút egy jól kezelhető folyamat, és persze nem mindenkinek, és ez nagyon fontos, hogy ebbe saját szakállára senki ne kezdjen el kalózkodni az interneten a Dr. Google-el karöltve,
de hogy igenis ez egy jól felépített szisztémában nagyon sok mindenkinek ez egy kivezető út lehet abból a részéből. A másik része pedig az is, és szerintem ez is egy nagyon fontos elem, hogy valaki nem egészséges, aki állandóan gyógyszert szed. Tehát, hogy lehet, hogy a vérnyomása karban van tartva, de ettől ő még nem egészséges. Mit szólnál, hogyha folytatnánk a következő adásban a gyomor-bérrendszer, stressz továbbiakban, hiszen összefügg ugye az ideg és a vérrendszer, úgyhogy ez egy újabb téma, és a diabéteszről pedig már beszéltünk. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, ha tetszett, lájkoljatok, iratkozzatok fel, illetve ha van kérdésetek, írjátok meg kommentben. Nézzétek a Komplex Podcast további részeit is. Sziasztok! Sziasztok!